Élt egyszer egy szegény özvegyember, volt neki 2 lánya. A szomszédjukban meg egy özvegyasszony lakott. Az mindig csak zsudárkodott az embernek. Szomszéd, legyen el engem, jó jár velem, majd én felnevelem a 2 lányát. Anyjuk helyett anyjuk leszek. A szegény ember egyszer aztán kötélnek állt, elvette az asszonyt. De az nem sokáig volt jó a lányokhoz, mindig csak arra törekedett, hogy eltüntesse őket a portáról. Csak rágta az ura nyakát. Vidd ki az erdőre, hagyd ott őket, hogy pusztuljanak el. Borzasztó volt ezt az apának hallani, mégis megtette az asszony kedvét. Cerceruska, így hívták a nagyobb lányt, meghallotta, hogy mire készül az apja meg a mostoha. Kölest tett át a zsebibe, hogy nyomot hagyjon maga után. Másnap hajnalban aztán vitte az apja a 2 lányát, Cerceruska meg szórta a kölest az úton, végtellős végig. Mikor mélyen beértek az erdőbe, azt mondja az apjuk: no lányaim, pihenjünk, mert elfáradtunk. Hát a lányok el is aludtak. Mikor felocsúttak, hiába hívták az apjukat, messzi volt már az valahol. Nem baj, kis testvérkém, visszamenünk a köles nyomán, amit elszórtam. Hiába járkáltak, hiába keresgélték. A madarak mind felszedték a kölest, ők már nem tudtak többet hazamenni. De megátkozta őket a mostohájuk, mikor még elindultak. Amilyen állatnak a nyomából isztak, olyan állatnak változzatok. Ahogy csatangoltak a végtelen erdőben, a kisebb lány nagyon megszomjazott. Meglátott egy marhanyomot, tiszta víz volt benne. Édes testvérkém, én már iszok, ne higgyál, kis testvérkém, mert állatnak változol. Egyszer aztán elmaradt a kisebb lány, egy őzike nyomából ivott. Mikor visszatekintett Cerceruska, már tudta, hogy mi történt. Addig ment Cerceruska a kis őzikével, míg egy odúra akadt. Ott száraz falevelekből vackot csinált, arra telepedtek. Egyszer a királyfi éppen arra vadászott. Meglátta a szép Cerceruskát, utánuk szólt: gyere ki az odúból, te szép lány! Nem mehetek, mert van egy ősztestvérem, puska végre kerhítitek. Kijöhetsz az őzikével, egy ujjal se érek hozzá. Kiment Cerceruska, de olyan szép lány volt, hogy a királyfinak még a szava is elállt. Mikor magához tért, megkérte a kezit. Én a tied, te az enyém, ásó kapa a nagy harang, válasszon el minket. Átölelte, megcsókolta, lóhátra ültette, hazavitte, feleségül vette. Elmúlt az idő, mikor a király éppen egy nagy vadászaton volt, Cerceruskának kisfia született. Meglett a király kis Andrikó. De hogy szavamat ne felejtsem, élt a király udvarban egy gonosz szakácsné. Annak volt egy vén lánya. Mindig azon áhítozott, hogy az ő lánya lesz a királyné. Gyűlölte Cerceruskát. Jaj, de szép vagy, felséges királyné! Van itt a kertben egy tó, nézd meg magad benne! Mikor körüljárták a tavat, a szakácsné egyszer csak belebakta a vízbe. Gyorsan átöltöztette a lányát, befektette az ágyba, Cerceruska helyére. Nem sokára hazagyűtt a király a vadászatról. A gonosz szakácsné elmondta neki a jó hírt. Meglett a király kis Andrikó, nézze meg, felség! A király megörült, megcsókolta a kisbabát, akkor odafordult az ágyhoz, hogy a feleségét is megcsókolja. Hát elszörnyűködött. Szent Isten, mi lett az én asszonyommal? Hát ilyen csúnya lett. A gyerek szülésbe változott meg.
A király nehéz szívvel belenyugodott a változatlanba. Éjszakánként Cerceruska mindig megjelent az őzike szobájában. Azt kérdezte, hogy sír a király kis Andrikó? Hogy ne sírna, nénike, nincs meddőnél tejecske. No, meghallotta ezt egyszer a szakásné lánya, úgy gondolta, hogy az őzet ki kell semmizni, mert az ő vesztét hozhatja. Azt mondta a királynak: kedves férjem, nagyon gyengének érzem magam, csak akkor leszek jobban, ha az őzikének a szíviből, meg a májából eltek. Akkor le kell vágni az őzikét. Mikor a kést fenték, meg a tányírt mosták a vérinek, az őzike kiszaladt a tóra, aztán megszólal: kedves Cerceruskám, Kejkitónak, a halnak gyomrából, mert kést vennek, torkolnak, tányírt mostak vérednek, engemet is megölnek. Erre Cerceruska kilépett a tóból, oda ment az őzikéhez és megsimogatta, de még szebb volt, mint az előtt. A király ezt mind hallotta, látta, mert titokban követte az őzikét, megölelte, megcsókolta Cerceruskát, az meg elmondott neki mindent. No, a király azon nyomban bement a szakácsnéhoz. Azt mondta: mit csinálnál avval, aki az én feleségemet tönkretenné? Mit? Egy lófarkához kötném, s végighúzatnám a városon. A király ezt tette az öreg asszonyval, meg a lányával. Cerceruskát, meg a kis őzikét bevitte a királyi palotába, és még most is élnek a meg nem haltak.